Muzsikál az erdő a Szatmár nyírségi homokháton. Lovas fogatokkal érkezhettek a baktai erdőben kialakított fogadótérbe a látogatók. Helyi termékeket, mesterségeket bemutató sátrak mellett haladt el az, aki a koncertek helyszínére igyekezett. Szabó Lajos, a Muzsikál az erdő alapítvány elnöke elmondta, mi volt az indítatás 20 évvel ezelőtt, amikor is az erdő és a zene összefonódott. Mindig azt szoktam mondani, hogy a Muzsikál az erdő az erdőből, az erdész létből nőtt ki. Egy erdész embernek ma már az, hogy kapcsolatot építsen ki a társadalommal, az, hogy fenntarthatóságra nevelje a gyerekeket, hogy erdőpedagógiával is foglalkozzon, az már egy alapállás, én úgy gondolom. És ebbe a fenntarthatóságra nevelési sodorvonalba tartozott bele a Muzsikál az erdő megindításának a gondolata is, hiszen, hogyha kimegyünk az erdőbe, ott igazi testi-lelki feltöltődésben lehet részünk. Baracsi Endre, a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei közgyűlés alelnöke, emblematikusnak nevezte az alapítvány kezdeményezését. Ez egy nagyon emblematikus kezdeményezés, nyugodtan mondhatjuk, hiszen azért az erdőt, hogyha magát elképzeljük magunk előtt, akkor általában nem kötjük össze kulturális eseményekkel és zenével, hanem ott mindenki a kikapcsolódásra, a nyugalomra vágyik, és talán ezért is különleges az, mert itt ötvöződnek azért ezen a rendezvénysorozaton azok az értékek és azok az érzések, azok a hangulatok, amelyek akár zenehallgatás, akár mondjuk erdőjárás közben az embert ellazítják, elgondolkodtatják, és itt most mind a kettő megjelenik. Ráadásul ugye ez kulturális szempontból is egy novum, és talán felhívja a figyelmet arra is azokra az értékekre, amelyet képviselnek akár a Kantemusz kórus, a Nyírségtánc együttes, vagy azok a fellépők, akik úgy gondolom, a kultúra terén, a zene terén, mi már nagyon komoly nyomot hagytak maguk után itt, és ezzel talán egy kicsit segítjük őket is abban, hogy ezt a kultúra közvetítő szerepet tovább erősítsék. Közreműködött a Nyírségtánc együttes és a Kantemusz kórus. Az erdei millió ismét meghitt otthont adott a benne felcsendülő dallamoknak.